Csikó Zsolt vagyok Veresegyházáról, innen a Daisy kávéházból, ahova beestem egy kávéra. Volt egy kis dolgom, például szponzori pénzeket elintézni. Arról van szó, hogy ez az autó most elkészült, a vasfogról van szó, ugye a csodálatos 740-es Volvo, ami most már egyre szebb kezd lenni. Meg is ragadom az alkalmat, hogyha ilyen jó napfény van, mert az elmúlt napokban egyfolytában esett, hogy végigmutassam, hogy miket csináltam. Itt például ezt a már most karcos, az elejét, ami tiszta ragya volt, ezt nagyjából lefényeztem, és megcsináltam rajta a ragyákat. Ezt a felét kipolíroztam, itt kapott egy kockányi új festést, ami nem igazán tökéletes, de ez tényleg csak meg lett ködölve, mert itt nagyon csúnya rozsdafoltok voltak, ezeket muszáj volt eltüntetni. Visszaragasztottam az időközben leesett Volvo emblémát, és ez a két ajtó, amit én magam fényeztem, nem mondom, hogy büszke vagyok rá, de a semminél sokkal jobb. Végül is sima lett, polírozás után egy enyhe narancs maradt azért rajta, itt alul volt rajta egy rozsdafolt, azt megszüntettem ezzel a rüggyel, nem akartam semmit kezdeni, mert ez ártalmatlan egyelőre. Szóval úgy egész tűrhető lett. A túloldalra térve, ugye, mert ezen is voltak mindenféle problémák. Itt is kapott egy kis fényezést, nem sokat, mert ezen nem volt sok rozsda. És az ajtónak az alsó sarkait is megcsináltam. Ez volt az, ahol beszáradt a festék, és hát próbáltam megmenteni a helyzetet. Itt a hátsó íven szintén flakonból kapott egy festést. Ez volt az, amikor utólag gyártattam hozzá flakonból, mert a kompresszorom már nem vitte el a beszáradt két komponensű festéket, az én saram volt, hülye vagyok, nem értek hozzá, de legalább próbálkozom. Itt ez az erősen narancsos felület, ez is az én művem. Ugye itt fölül a zsanéroknál volt két nagy rohadás, ezeket kellett megszüntetni. Hát szép nem lett, de legalább egységes. Jó szaga van. Ha éreznék, ez festék. Itt egy kis polírszer, minden van benne, nagyon jó. És aztán ráraktam a végén az Imónak nem is a Nano, hanem az egyel trükkösebb bevonatát, azért ilyen szép, ez egy pár hónapig eltart. Ez a fény, ez a furcsa szögű hátsó szélvédő miatt van itt. Nem kell vele törődni, attól az még szép. Itt is összepolírozgattam, amennyire lehetett, sajnos ilyen különbség van a két festékárnyalat között, amit kikevertettem, illetve az autó sajátja. Nincs mit tenni, ennél jobb ez nem tud lenni az én módszereimmel, ennek is örülök, hogy ennyi összejött. Különben nagyon jól szuperálnak a román gumik, amiket a Vladótól, vagy hogy is hívták a csávót, Németországban vettünk újonnan. Szóval az autó az úgy, ahogy működik, ilyen hiányosságai vannak, hogy így lelógnak róla dolgok, de visszakerültek a díszlécek, visszakerült minden, most úgy, ahogy működik az egész. Az elején sajnos lettek ilyen polírozási nyomok, mert ezt 4-szer políroztam, mire úgy nagyjából összedolgozódott a festés. De igazából, hogyha az ember messzebb megy tőle, és egy szép bokron átnézi, félszemmel hunyorítva, szinte autónak néz ki. Én legalábbis sokkal szebbnek látom, mint ahogy megvettem. Remélem majd annak is nagyon tetszik, aki megveszi, és remélem sokáig működik is. Tehát itt voltunk a Veresegyházi Daisy cukrászdában, ahol most mindjárt megiszom a lattémat, mielőtt ezen a napon még forróbb lesz, mint ahogy megkaptam. Viszontlátásra!